Sziasztok, én Zsoltika vagyok, és ebben a videóban megmutatom nektek, hogy töltsetek le Androidra gyorsan és egyszerűen videófelvevő programot. Először is bementek a Play áruházba, beírjátok a keresőbe, hogy Mobizen, amit már én megtettem. Ezt az oldalt fogja előadni. Itt a legelsőre mentek, ezt letöltitek, beregisztráltok, és megpróbáljátok, hogy veszi a videót. Ha nem veszi, akkor itt vannak mellette ilyen kiegészítő alkalmazások, és attól függ, hogy milyen márkájú a telefonotok, tabletetek, azt letöltitek. Akkor ezt az oldalt fogja előadni, mikor beregisztráltok. Van itt a name, az e-mail, és alatta van a record screen. Ezt megnyomjátok, és a jobb szélén van egy kicsi piros ámbetűcske, arra rákattintotok, ott van, hogy kamera, ami felveszi a videót, akkor van a screenshot és az options. Az optionsben különös mindent nem lehet beállítani, csak ilyen FPS-eket és ilyen másokat. Ezek nem olyan fontosak. Na, ennyi lett volna mára. Ha tetszett, dobj egy lájkot, iratkozz fel, én Zsoltika voltam, és